A szép és nagy szavak felemelnek, és reményt öntenek mindenki szívébe. A Saiva filozófia arra való, hogy a gondolat energiáinkat Siva megismerésére fordítsuk. Ha a filozofálásnak nem a legfőbb lény a tárgya, hanem valami múlandó dolog, akkor hiába való felesleges agyalás, száraz és semmit mondó. Megöli a törekvést, és csak brittiket hoz létre az elmeközegben. A valódi filozófia Isten megismerésére való törekvés. Az abszolút igazság megismerésére azonban nem elegendő, ha elmebeli spekulációkat halmozunk egymásra. Az elmélet lehet szép és jó, de ha nem követi az önmegvalósítás, akkor haszontalanná válik. A legfőbb igazság ugyanis olyan hatalmas, hogy ésszel képtelenek lennénk felfogni. Az igazság ugyanis nem immanens, hanem transzcendens. Vagyis az igazságot kizárólag transz állapotban ismerhetjük meg, mert csak így tárul fel a belső valóság. Ezt a transz állapotot nevezik a jóga filozófiában samádinak. A samádi minden jógának és meditációnak a végállomása. Aki ezt a tudatállapotot elérte, az valóban megérkezett. Megtért, visszatért valódi önmagához. Ez a megvilágosodás, hiszen aki számára feltárul igazi önvalója, az hatalmas isteni ragyogást tapasztal. Siva feltárja tehát a legfelsőbb igazságot követőinek. Aki azonban csak kifelé fordul, és az érzékszerveire támaszkodik, soha nem ismeri meg a legfőbb igazságot, mert azt bent van. Befelé kell fordulnia a tudatnak, és a belső értelem által kell megismerni Istent, a lélek centrumát. Siva feltárja tehát a legfelsőbb igazságot követőinek. Aki azonban csak kifelé fordul, és az érzékszerveire támaszkodik, soha nem ismeri meg a legfőbb igazságot, mert azt bent van. Befelé kell fordulnia a tudatnak, és a belső értelem által kell megismerni Istent, a lélek centrumát. Siva felfoghatatlan energiái révén feltárja önmagát a törekvő száduk és jógik szívében. Siva Jyoti ragyogása olyan, mint milliárd nap, amely fényével azonnal eloszlatja a tudatlanságból fakadó sötétséget. Ez egy különleges kegy, amit Siva indokolatlanul oszt. Szeretetéből adja, mert Isten a szeretet maga. Siva szeretete ugyanis a kegy és az áldás adásában nyilvánul meg leginkább. Az élet maga is kegy. A lelkek több életet is kapnak Siva kegyéből. Egyik életből a másik életbe vándorolnak, váltogatva a formákat, a testeket. Ásványi létformából kiindulva a növényi, majd az állati létformákban jelennek meg. Végül, de nem utolsó sorban, emberi testbe reinkarnálódnak Siva kegyéből. A kegy itt talán a legnagyobb, mivel az emberi létforma már alkalmas az önmegvalósításra. Az ember felett áll az állatinak, tehát képes Sivára feltekinteni, és elindulni felfelé a hozzávezető spirituális ösvényen. Természetesen sok pasú, vagyis állat, ösztönlény születik emberi testbe, akik egy emberi élet alatt nem képesek a megvalósítást véghez vinni. Ők az emberi testet állatias ösztöneik szolgálatába állítják, mert tudatuk még nem finomodott meg, nem szelidült meg annyira, hogy megértsék a magasabb rendű filozófiát és annak valódi értékét, ami képes arra, hogy beindítsa a tudat forradalmát. Ezért még sokszor meg kell születniük.